Az adóssághoz csak apróságok. Egyrészt ugye az egyik érvelés az lehetett akkor, és használtuk is, de nem hatott MDF-nek abba a körébe, hogy itt a német nyugdíjalapok azok, akik finanszíroznak, meg hiteleztek minket, és a német nyugdíjasokat nem akarjuk, nem a német állam adta ezt, mert a német állam döntetett volna, ugye a német nyugdíjasok nem. Erre is persze meg ott válsz, hogy azok úgy is gazdagok. Na de ez csak apró színes. A másik az, hogy tulajdonképpen itt ugye való egy ilyen cost-benefit analízis csinált akkor a kormány, amiben sok intuíciós volt, és a végeredmény az sikeres. Ugye, amit elmondott a Péter a cost-benefitbe, hogy mit kell összehasonlítani, mivel hogyha csődöt jelent az ország, vagy adósságjelentésért folyamodik bárkihez, akkor abban a pillanatban a bejövő tőke megáll, mert egy bizonytalan országban nem jön be, és így tovább, és így tovább. Tehát, és akkor még nem is volt minden, például az én számomra nem volt teljesen világos, amikor privatizál valaki egy külföldi tőke, akkor ő a piacot veszi meg, nem azt a egyébként leértékelt. Itt kilódtunk, meg szenvedtünk azon, hogy hogy lehet fölértékelni a magyar eszközállományt, meg egy cég mennyit ér. Kutya fülét, ők is ezt eljátszották sokszor. Ne csináltak ilyen tőkeemeléseket, de valójában ugye a magyar piacot kell megvenni, azt a fogyasztói erőt, amit majd később képítenek. De ennek csak részesete, meg más dimenzió, mint a Péter mondta, hogy igen, a Deutsche Telekom, amikor egyszer Kupa Mihály mondta, hogy egy német útja után miniszterelnök úr zsebébe dugott egy papírt, és ráírt, hogy akkor kiveszi maga Matávot, ugye az a Deutsche Telekom volt, ott abban mögött az volt, hogy a Deutsche Telekom vállalta, hogy a gerinchálózatot kiépíti. Nem az volt az érdekes, hogy a gerinchálózattól, hogy megy el a mi gödöli lakásunkig akkora vonal, hanem az volt érdekes, hogy a gerinchálózat nem létezett. A gerinchálózat egy hatalmas beruházás, aminek első körben nem is volt látszatja, hozadéka hatalmas volt. Persze, hogy a gerincvedék lehet fölépíteni a végső fogyasztó eléréséhez a kis hálózatot, ezt vállalta akkor a Deutsche Telekom.